egy olyan témából, amit science fiction íróknak, filmeseknek, tudósoknak és nagyon sok embernek megragadta már a fantáziáját. Erről a különleges témáról most a védáknak a szemszögéből hallhatunk. Megtudhatjuk, hogy több ezer évvel ezelőtt hogyan vélekedtek erről a témáról, mi a realitás ennek a kérdésnek. És ez a kérdés pedig nem más, mint hogy lehetséges-e visszaforgatni az időnek a keretét, akitől pedig most válaszokat fogunk kapni erre, ezt pedig Vidasutak abból lesz, át is adom neki a szót. Köszönöm szépen. A Bhagavad Gita öt témája közül az egyik az idő. Ugye, nagyon sok film készült erről, vissza a jövőbe, vissza lehet menni a múltba, és amikor valaki visszamegy a múltba, akkor ott megváltoztat valamit, és akkor annak következménye lesz a jelenére, meg fogja tudni változtatni az életét azáltal, hogy csinál valami mást a múltban. Van Chanakya Panditnak egy idézete, hogy még egyetlen egy pillanatot sem lehet visszavásárolni, még sok millió aranyért sem. És hogyha ebbe belegondolunk, hogy nem olyan könnyű visszavásárolni még egy pillanatot se, akkor hogyha nem lehet visszavásárolni, akkor nem lehet visszamenni se. Ugye ez egy nagyon jó elképzelés, nagyon izgalmas tud lenni, de sajnos a gyakorlat nem ezt mutatja. Ahol változtatni lehet, az nem a múlt, változtatni a jelenben lehet. És amikor valaki hajlandó a jelenben változtatni, jelenben másképp csinálni dolgokat, jelenben gyakorolni a lelki életet, akkor annak tud hatása lenni. De mindenki szeretne újra fiatal lenni, újra egészséges lenni, újra vidám lenni, és valahogy visszaforgatni az idő kerekét, de az anyagi világban nem lehet visszaforgatni. Van két világ, az anyagi világ és a lelki világ, és mind a két világban van idő, de nem mindenhol ugyanúgy. Az anyagi világban az idő az nagyon rugalmatlan, nagyon merev. A lelki világban sokkal rugalmasabb az idő. Az anyagi világot azt különbözteti meg a lelki világtól, hogy az érzékkielégítést nem fedi be. A Bhagavad Gita 4. fejezetének 24. versébe beszél arról, hogy lehet mindent lelkivé változtatni. Igazából már most is minden lelki természetű. De mivel... Hare Krishna! Hare Krishna! De mivel a lelket, a lelki energiát befedi az érzékkielégítésnek a vágya, akkor anyagi energiává alakul át. Tehát, hogy igazából a lelki energia és az anyagi energia között a különbség az érzékkielégítésnek a vágya. És amikor ott van az érzékkielégítésnek a vágya, akkor másképp működik az idő. Amikor valaki nagyon belemerül az érzékkielégítésbe, akkor az idő sokkal gyorsabban ad visszahatást, ad negatív visszahatást. És amikor az érzékkielégítés vágya nem olyan erős, akkor az idő később ad visszahatást. És amikor nincs egyáltalán érzékkielégítésre való vágy, nincs visszahatás. És gyakorlatilag ez a különbség a lelki világ és az anyagi világ, és ez a különbség, hogy hat ránk az idő. Mert a lelki világban, mivel ott minden a legfelsőbb személy köré összpontosul, akkor az idő nem ad egyáltalán negatív visszahatást. Ott is van idő, mert még a szentírásokból is olvashatjuk, hogy Krisnának a keftelése is idő spektrumába történnek, de sok keftelés tud párhuzamosan egymás után, vagy egymással párhuzamosan történni. De az anyagi világban ez nem így van. Anyagi világban minden szekvenciálisan történik, egymás utániságban történik, és nincs ilyen változatosság. Ugye itt nagyon köt bennünket az idő,
most éppen 3-4-2 múlt egy pár perccel, és kell követnünk az időnek a folyását. A lelki világban kicsit úgy néz ki, hogy ahol mindennek Krisna a középpontjában, hát mennyi az idő, mennyi legyen. És amennyi, ami kedvező a kefteléseknek, ami kedvező Krisnának a szolgálatához, akkor annyi idő tud lenni. Sokkal rugalmasabb az idő. Nem úgy telik, nem az időnek nincs az a pusztító hatása. Itt az anyagi világban bármi, ami megszületik, az el fog pusztulni. Az anyagi testek megszületnek, fennmaradnak, elpusztulnak. Eszmék megszületnek, fennmaradnak, elpusztulnak. Államok megszületnek, fennmaradnak, elpusztulnak. Tehát, hogy minden, ami megszületett, arra hat az idő. De a lelki világban, ha bár jelen van az idő, semmi nem múlik el, semmi nem pusztul el. És ez a fő különbség. És hogyha megyünk tovább, ugye, hogyha csökken az érzékelégítés, akkor csökken az időnek a szorítása. Ha növekszik az érzékelégítés, növekszik az időnek a szorítása is. És hogyha nézzük a védikus kozmológiát, akkor az idő másképp hat különböző bolygórendszerekben. A Srimad Bhagavatam beszél arról, hogy van 14 különféle bolygórendszer. És a 14 különféle bolygórendszerben másképp hat az idő. Vannak a felső bolygórendszereken sokkal tovább élnek az emberek, az alsó bolygórendszereken kevesebb, jóval kevesebb az élethossz. És hogy ki hol kap helyet a védikus kozmológiába, azt a tudat határozza meg. Amikor valaki dominánsan a jóság kötőjében van, jóság kötője az azt jelenti, hogy hajlandó az önfegyelmezésre, az elmekontrollra, az érzékkontrollra, az igazmondásra, a hálára, a tisztaságra, akkor az idő kevésbé hat rá. És amikor valaki nagyon belemerül szenvedély, főleg a tudatlanság kötörébe, akkor az idő szorítása az sokkal erősebb. Ugye csak ha vesszük azt a példát, hogyha valaki hajlandó egészséges ételeket enni, hajlandó mérsékelten, önkontrollált lenni, akkor a betegségek sokkal kevésbé hatnak rá, mert kontrollálja az érzékét és kontrollálja az elmét. Amikor valaki nem kontrollálja az elmét, nem kontrollálja az érzékeit, és gondolja, hogy csak átadja magát a korlátlan élvezeteknek, akkor az időszorítása sokkal erősebb, sokkal korábban és nagyobb mértékben megjelennek betegségek, mert akkor az idő akkor egy másik arcát mutatja. És ezt gyakorlatilag mi tudjuk meghatározni, hogy mennyire fedjük be a lelki energiát az érzékkielégítésre való vágyunkkal. Ez az érzékkielégítés olyan, mint egy lepel, ami befedi a lelki energiát, és a lelki energia kevésbé szűrődik át rajta. Ha mondok egy másik példát, ugye mindenki szereti az édességet. De ez az édesség, ez a lelki energiának a jellemzője. Krisnának van 6 fő fensége, ő a legszebb, a leghatalmasabb, a leghíresebb, a legnagyobb tudással, lemondással rendelkezik. És egyiket kihagytam, melyiket hagytam ki? Leggazdagabb. Köszönöm szépen. Tehát, hogy ez a 6 fensége. És ez a 6 fenség gyakorlatilag mindenkit érdekel a világban. Hogyha valaki nem is hisz Istenben, akar gazdag lenni, akarja a szépséget, akarja a hírnevet, akarja az erőt, akarja a tudást, a lemondást, tehát hogy ez mindenkit érdekel, de ez olyan mértékben nyilvánul meg, minél kevésbé fedi be ezt az érzékelégítésnek a vágya. A lelki világban ez teljes mértékben megnyilvánul, és nem csak Krisnában, hanem a lelki világnak a lakóiban is. És amennyire befedi a érzékelégítésnek a való vágy, akkor az úgy csökken és csökken és csökken. Amikor valaki nagyon gazdag a világban, nagyon szép, nagyon híres, az valamilyen korábbi jámbor tettnek köszönhető.
És amikor az a jámbor tettnek az eredménye elfogynak, akkor elfogy vele a szépség, a gazdagság, az erő ugyanúgy. És amikor valaki hajlandó ezt az életében alkalmazni ezt az alapelvet, hogy próbálja, lehet, hogy nem lehet megszüntetni, legalább csökkenteni, akkor fogja érezni, hogy az idő nem szorít. Amikor valakivel próbálunk beszélni lelki témákról, a leggyakoribb kifogás az az, hogy nincs időm. Ugye, mert olyan annyira szorít. Valaki érezte már az idő szorítását? Ugye érezhető az idő szorítása, és hogy mennyire érezhető, vagy mennyire zavar ez bennünket, ez ennek köszönhető. Van egy bölcs, akit Lómasa Rishinek hívják a puránáknak a történeteibe, és ő neki van egy áldása az Úr Brahmától, hogy annyi teremtésig él, vagy annyi Brahma, annyi napjáig él, ahány szőrszál van a testén. Ugye Brahmának a egy napja az nagyon hosszú idő, tehát hogy ilyen milliárd évek a mi időszámításunkkal, és ő annyiszor ennyit él, ahány szőrszál van a testén. Hogyha valaki elkezdené megszámolni, ugye csak a saját testünkön azért van egy pár, és ő kapta ezt az áldást. És akkor egyszer a tanítványai próbáltak neki egy kunyhót építeni, hogy mert csak vándorolt, és tanította a lelki tudást, és próbálta azt gyakorolni. És mondták neki, hogy építünk neked egy kis házat, egy kis kunyhót. És akkor mondta, hogy arra a kis időre nem kell. Ugye ő nem volt, egyáltalán nem volt beleragadva az anyagi érzékkielégítésbe, és ezért kapott nagyobb szabadságot. És gyakorlatilag ez határozza meg. Ugye, hogyha valaki belemerül a bűnös tettekbe, akkor még itt a világban is becsukják őt a börtönbe. Az azt jelenti, hogy a szabadsága is az ideje még jobban korlátozva van. És amikor valaki csökkenti ezt az önzést, csökkenti az érzékkielégítésre való vágyat, akkor nő a szabadsága. Egyre szabadabb és szabadabb lesz, addigra, hogy teljesen szabadon mozoghat mind a lelki és az anyagi világban. És gyakorlatilag az önzés és az időnek a szorítása az gyakorlatilag kéz a kézben járnak. Amikor valaki nagyon önző, akkor nagyon erős az időnek a szorítása, és amikor ezt enyhítjük, akkor enyhül az időszorítás is. És a lelki világban, ahol egyáltalán nincs önzőség, akkor ott nincs az időnek a szorítása. És gyakorlatilag ez az egész fesztivál, amit történik most a Városligetben, a Szekér Fesztivál, és ide érkeztünk, ez gyakorlatilag arról szól, hogy hogyan tudunk átmenni az időtlenségnek a birodalmába, hogyan tudunk kilépni az időszorításából, és hogyan tudjuk elérni az örök életet, ami a lelki világban elérhető. És ez gyakorlatilag akkor érhető el, hogy amellett, hogy csökkentjük ezt az önzőséget, hogy gyakoroljuk a lelki életet, gyakoroljuk az önzetlenséget, gyakoroljuk a bhakti jogát. Bhakti a szó szerint azt jelenti, hogy az odaadásnak és a szeretetnek a jogája, ami nélkülözi ezt az önzést. Szeretnék elmesélni egy történetet, ami arról szól, hogy ez az önzésre való vágy hogy van összekapcsolva a szenvedéssel. Ez a történet egy Bangladesben játszódott, ez egy megtörtént eset, és arról szólt, hogy volt egy takarítónő, aki nagyon-nagyon szegény volt. És mivel szegény volt, akkor végezte a munkáját egy gazdag embernek a házában. És ez a gazdag ember akkor mondta neki, hogy hogy takarítsa ki a házát, és mondta, hogy most el kell mennem néhány órára, mire visszajövök, takaríts ki a házamat. És ez a hölgy, ez nagyon szegény családból származott, és gyakorlatilag sokszor kellett nélkülözni, és soha nem aludt még ágyba, hanem csak a padlón aludt. És meglátta a gazdag embernek a ágyát, ami nagyon nagy volt, és nagyon puha volt, és nagyon szép volt, és gondolta, hogy milyen jó lenne kipróbálni. Milyen jó lenne megpróbálni, hogy milyen ebbe pihenni egy picit.
És akkor ez kísértette ez a gondolat, de akkor elhesegette, hát ez nem illő, ez nem szabad, és mi lesz, hogyha rajta kapnak, akkor nagyon kikapok. De akkor mondta, hogy is elment egy-két óráig, észre se fogja venni, kitakarítom, nem fogja észrevenni az egészet. És akkor engedett a csábításnak, és ráfeküdt az ágyra, és nagyon puha volt, és nagyon kényelmes volt, és gondolta, még vannak székek, lehet nyugodtan ülni. És akkor ráfeküdt az ágyra, és elaludt. És elaludt az ágyon, és jött vissza egy pár óra múlva a házigazda, és meglátta a takarítónőt, hogy ott alszik az ágyán, és akkor nagyon mérges lett, dübegorult, és lerángatta a hajánál fogva, és elkezdte ütni. És először a hölgy próbált tiltakozni, de báncs, bocsánat, bocsánat, de annál mérgesebb és mérgesebb lett. És akkor először próbált védekezni, de utána már nem is védekezett, és ahelyett, hogy sírt volna, elkezdett nevetni. És akkor ütötte és nevetett. Ütötte és még jobban nevetett. És akkor mondta neki, hogy te megőrültél, hogy itt ütlek téged, bántalak téged, és te csak nevetsz? És mondta, hogy igen, én nevetek. De miért nevetsz? És akkor megállt, mert nem értette, hogy nem ezt a reakciót várta tőle. És mondta, tudod, én ráfeküdtem erre az ágyra, és aludtam rajta egy órát, és ilyen büntetést kapok érte. Milyen büntetést fogsz te kapni, aki egész életedben ezen az ágyon alszol? Ugye ez egy másik nézőpont volt. Ugye a hölgy értette, hogy okay, hogyha van valami érzékelégítés, akkor annak van valamennyi ára, szenvedés. Hogyha valaki még több érzékelégítést akar, semmi akadálya, még több szenvedés az ára. És a lelki élet megmutatja, hogy ez nem azt jelenti, hogy mindenkinek a padlón kell aludni egyáltalán, hanem azt, hogy vegyük figyelembe, hogy gyakoroljuk a lelki életet, és próbáljuk ne csak az anyagi érzékeinket elégedetté tenni, hanem nekünk vannak lelki érzékeink. És ezeket a lelki érzékeket fel lehet ébreszteni az odaadó szolgálat folyamatával. És az odaadó szolgálat folyamata, amit itt is hallunk, hogy énekelni Isten szent nevét. És amikor valaki énekli Isten szent nevét, akkor lépésről lépésre felébred benne ez az odaadás, felébred benne ez a vonzódás a lelki dolgok iránt, a mantrázás iránt, és a legfelsőbb személy iránt. Itt osztunk ételt, és ez az étel, ez különleges étel, ez nem csak vegetáriánus étel, hanem ez megszentelt étel, felajánlott étel, Istennek felajánlott étel, és amikor valaki Istennek felajánlott ételt fogyaszt, megtiszteli ezt a felajánlott ételt, akkor tud tapasztalni, nem csak tapasztalja magának az ételnek az ízét, hanem tapasztalja az odaadásnak az ízét, ami benne van. Ugyanúgy, amikor valaki hallja a transzcendentális hangvibrációt a szentírásokból, és a szentírások adnak nekünk transzcendentális tudást, hogy mi örökkévaló lelkek vagyunk. Ugye, hogyha visszatérünk az idő kerekére, hogy az idő az telik, és előbb-utóbb egyre idősebb lesz a test. Amikor valaki 20 éves, akkor nem gondolkodik erről, de amikor valaki 30, 40, 50, 60, 70, kezd az idő haladni, és belül mindenki ugyanúgy érzi magát, mint amennyi 20 évesen volt, mert belül a lélek nem változik. De amikor belenéz valaki a tükörbe, akkor látja, hogy változik a test, változik az arc, elkezdenek őszhajszálak megjelenni, de ez az időnek a hatása. De az idő nem hat a lélekre. Hat az anyagi testre, de az idő nem hat a lélekre, és amikor mi energiát fordítunk abba, hogy tápláljuk a lelket, hogy a lélek felébredjen a lelki öntudatára, a lelki önvalójára, ami transzcendentális, ami örökkévaló boldogsággal teli, akkor nem fogja tapasztalni az anyagi szenvedésnek a hullámait. Mert az anyagi szenvedésnek a hullámait akkor tapasztaljuk, amikor a tudatunkat
belevetítjük az anyagba, az anyagi testbe, az anyagi testnek a tulajdonába. Ugye például, amikor mondja a Bhagavad Gita, hogy a lélek mindent átható. Tehát, hogy a lélek bele tud hatolni mindenbe. Mondok egy gyakorlati példát, hogyha valakinek van valami kedvenc tolla, vagy kedvenc eszköze, tárgy, amit nagyon szeret. És az a tárgy, az elveszik, vagy valaki ellopja, vagy elromlik, akkor fájdalmat tapasztalunk. Miért tapasztalunk fájdalmat? Az csak egy nem élő. Miért tapasztalunk fájdalmat? Elveszítettük a tollunkat. Tönkrement az autó. Valaki ellopta a mobiltelefon. Miért érzünk fájdalmat? Volt egy ragaszkodásunk hozzá, érzelmi kötődés, és azt gondoltam, hogy ez az enyém. És amikor úgy gondolkodok, hogy ez az enyém, akkor a lélek a tudatának egy részét belevetíti, hogy ez hozzám tartozik. Tehát a lelki energiának az egy részével áthatja azt, hogy ez az enyém. És amikor az, ami az enyém, az elveszik, ugye amikor elveszítjük egy szeretett családtagunkat, akkor fájdalmat tapasztalunk, mert akkor egy részünket veszítettük el. Ugye a léleknek egy része akkor benne volt abban a személyben, hogy ő hozzám tartozik, és én elveszítettem, akkor az nagyon fájdalmas. Elveszítem a kedvenc tollamat, lehet, hogy az nem annyira fájdalmas, de ez gyakorlatilag ezért van, mert a lélek áthatja energiájával a körülötte lévő személyeket, tárgyakat, ezt a testet. És igazából mi nem vagyunk azonosak ezzel a testtel, de mivel úgy gondolkodunk, hogy én ez a test vagyok, akkor tapasztalunk fájdalmat, hogyha változik ez a test. Öregszik ez a test, változik, megbetegszik ez a test, azért mert belevetítjük a tudatunkat. De ugyanúgy a lélek nem tartozik az anyagi világhoz, és nem tartozik semmi feltételek, nem tudják lekötni, csak akkor, hogyha mi önként feltételekhez kötötté válunk. Elmesélek egy másik történetet. Volt egy másik bölcs, akit úgy hívtak, hogy Astavakra Muni. És ettől az Astavakra Munitól egy király, Janaka Maharaj megkérdezte, hogy hogyan működik a feltételekhez kötöttség, hogyan működik az illúzió. Ugye a lelki energia az felsőbbrendű, és az anyagi energia az alsóbbrendű. Hogy tud egy alsóbbrendű energia lekötni, feltételekhez kötni egy magasabbrendű energiát? Ez olyan lenne, minthogy egy egér hogy tudna legyőzni egy elefántot. Ugye ez egy nagyon extrém példa. Lehetetlen, az elefánt sokkal erősebb, mint az egér. Ugyanúgy, hogy tud egy magasabbrendű energiát, hogy tudja magasabbrendű energiát legyőzni az alacsonyabb rendű energia. És Astavakra Muni oda ment egy fához, ugye itt van egy fa, mondjuk, és átölelte a fát, és elkezdett kiabálni, hogy engedj el fa, hogyha valaki szeretné, kipróbálhatja, átkarolja a fát, és akkor elkezd kiabálni, engedj el fa, és akkor ezt mondta, és akkor a többiek mondták, hogy nem a fa fog téged, te fogod a fát. De folytatta, hogy engedj el fa. És akkor a végén megértette mindenki, hogy igazából az anyagi energia nem képes bennünket lekötni. Mert az anyag az tehetetlen. Az anyag nem tudja magát mozdítani. A lélek, az élőlény tudja magát mozdítani. Ugyanígy, hogyha azt mondanám, hogy itt van ez a sátor. Ki hinné azt el, hogy ez a sátor csak úgy felállította saját magát. Hogy itt volt egy csomagban, és úgy kicsomagolta saját magát. Vagy egy ház felépítette saját magát. Vagy az ebéd megfőzte saját magát. Ugye ez nem lehetséges, hogy a ház, azt emberek építették fel. Az ebédet szakácsok készítették, vagy háziasszonyok készítették. Ugye a háziasszonyok készítik az ebédet, a ebéd nem főzi meg saját magát. Ugyanúgy az anyag tehetetlen önmagától, csak az élőlény, a lélek tudja mozdítani az anyagot. Ugyanígy, amikor
itt látunk bármilyen változást az anyagi világban, azt az élő lélek idézi elő. Az anyag nem tud magától változtatni. Ugyanúgy az anyag nem tudja lekötni az élő lélek. És amikor a lélek úgy dönt, hogy szeretne kiszabadulni az anyag fogságából, senki nem tudja megakadályozni. Egy ember tudja megakadályozni azt, hogy mi szabadok legyünk. Ki tudja, hogy az ki? Tessék. Felső lélek. Elme. Hamis ego. Saját magunk. Tehát, hogy saját magunk vagyunk, saját magunknak a fogvatartói. Tehát, hogy senki nem tud bennünket feltételekhez kötni, és senki nem tud bennünket kiszabadítani az anyag akaratunk ellenére. El tudunk fogadni segítséget, mind a kiszabadulásban, ugye kapunk szentírásokat, kapunk segítséget, bakták társaságát, és ez segít nekünk abban, hogy kiszabaduljunk a fogságból. De hogyha mi elhatározzuk, hogy használjuk ezeket az eszközöket, akkor ki tudunk szabadulni. És hogyha valaki feltételekhez kötött akar lenni, senki nem tudja megakadályozni, hogy az legyen. Tehát, hogy nekünk van a döntési lehetőségünk, és hogyha követjük azt az utat, ami a felszabaduláshoz vezet, egy hiteles utat, akkor fel tudunk szabadulni. És hogyha követjük azt az utat, ami a feltételekhez kötöttséghez vezet, akkor feltételekhez kötöttek maradunk. És ezért a mi kezünkben van a szabadságunk és a feltételekhez kötöttségünk is. És ezért az idő is így működik, hogyha valaki él azzal a lehetőséggel, hogy gyakorolja a lelki életet, énekli Isten nevét, akkor ki tud szabadulni az idő fogságából. Az az idő, ami mindenkinek pillanatra pontosan kiszabja az idejét. Igazából az időnk az nem is percre van kiszámolva, vagy évekbe van kiszámolva, hanem lélegzetvételben. Meg van határozva, hogy mennyi levegőt tudunk beszívni, és mennyit tudunk kifújni. De viszont azt tudjuk meghatározni, hogy hogyan lélegzünk, hogy ezért a jóga a légzéssel kezdődik. És amikor valaki tud helyesen lélegezni, a jógik meg tudják hosszabbítani az élethosszukat. Ugye, amikor valaki nagyon felszínesen lélegzik, csak nagyon röviden lélegez be és ki, az azt jelenti, hogy nagyon gyorsan ketyeg az óra. De amikor valaki tud mélyen lélegezni, tud jóga légzést, vagy teljes légzést gyakorolni, akkor csak ezáltal meghosszabbodik az élethossza. A jógik, akik a Himalájában gyakorolják a jógát, több száz évet, akár több ezer évet is tudnak élni azáltal, hogy tudják kontrollálni az életlevegőjüket. És ez egy tudomány, de igazából előbb-utóbb az is elfogy, de ezzel meg lehet hosszabbítani. De az igazi meghosszabbítás, amikor valaki gyakorolja a szeretet és odaadás jógáját, a bhakti jógát, énekli Isten neveit, mert amikor valaki énekli Isten neveit, akkor ki tud szabadulni ebből az anyagi időnek a szorításából, és be tud lépni a lelki világba. És ott az idő az nagyon rugalmas. Ahogy említettem már az elején, hogy a címünk, hogy hogyan lehet visszafordítani az idő kerekét, az az eredeti címe az előadásnak. És a válasz az, hogy anyagi módon nem lehet. Anyagi módon nem lehet visszafordítani, habár vannak nagyon népszerű filmek, hogy hogyan lehet visszamenni a múltba, és a múltba, hogyha csinálok valamilyen változtatást, az ki fog hatni a jelenemre, de ez gyakorlatilag ez csak science fiction, ez nagyon szép elgondolás, nagyon vonzóan hangzik, nagyon izgalmasan hangzik, de nincs semmi kapcsolata a gyakorlati valósággal. Változtatni nem a múltban lehet. Hol lehet változtatni? Kinek van ötlete? A jelenbe. Most lehet változtatni, és hogyha most változtatunk, most elindulunk a lelki úton, most elkezdjük énekelni Isten neveit,
most elkezdünk akár vegetáriánus lenni, most elkezdjük tanulmányozni a szentírásokat, elkezdünk úgy gondolkodni magunkról, hogy én nem ez az anyagi test vagyok, hanem szellemi lélek vagyok, és elkezdem az odaadó szolgálatot végezni, akkor ez kitárja a kaput a felszabadulásra. És gyakorlatilag ez rajtunk függ, mert az idő minden, ami anyagi, azt elpusztítja, előbb vagy utóbb. Lehet, hogy még a jogik meg tudják hosszabbítani az életüket, akár több száz éves élethosszra is, de még az is eltelik egyszer. De amikor valaki lelkéletet gyakorolja, akkor ki tud lépni az időnek a fogságából, és vissza tud menni a lelki világra, ahol örök tudással és boldogsággal teli élet vár, mert ugye ez az első, hogy örökké valóság. Ugye a mostani tapasztalatunkból nem tudjuk elképzelni az örökké valóságot. Mi történne, ugye csak ha belegondolunk abba, hogy most olyan az életünk, amilyen, és ez lenne több ezer, több tízezer, százezer, egymillió évig, ugye az ilyen elképzelhetetlen is lenne, hogy pont így élni. Az lehet, hogy nem annyira lelkesítő. De hogyha valaki tapasztalja a transzcendentális boldogságot, ami újabb és új, és a transzcendentális boldogság az nem csak, hogy mindig tapasztalható, hanem dinamikusan növekszik. És akkor az már izgalmas, hogy tapasztalok valamit, ami jobb lesz. Ugye, hogyha megkóstolok egy süteményt, és annak a süteménynek az íze minden egyes falattal jobb lesz, és nem csak akkor lesz jobb, amikor egy újabb falatot kóstolok, hanem amikor ráemlékezek, akkor is érzem az ízt, és nem csak, hogy emlékezek rá, tapasztalom az ízt, hanem még jobb ízt tapasztalok, mint korábban. Ugye ez a lelki energia teljesen másképp működik, mint az anyagi energia, és amikor valaki gyakorolja ezt a kapcsolatot, és amiről beszél a Bhagavad Gita, bhakti jóga, az gyakorlatilag ugye a bhakti, az szeretet és odaadás, és a jóga az pedig kapcsolatot jelent. És amikor valaki gyakorolja ezt a kapcsolatot, akkor ezen a kapcsolaton keresztül tudja tapasztalni a lelki energiát, mert most, amiben mi jelen pillanatban be vagyunk kapcsolva, az az anyagi energia. És az anyagi energia ezt adja, amit ad. Mindenkinek van tapasztalata arról, hogy milyen élni itt az anyagi világban, ez ennyi. Amit tapasztaltak eddig, ez van. Se több, se kevesebb, ennyi. Hogyha akarunk egy másfajta tapasztalatot, akkor azt másképp kell csinálni. És amikor csökkentjük ezt az önzést, mert mindannyiunkban van valamennyi önzés, hogyha őszintén beletekintünk a szívünkbe. És hogyha ezt csökkentjük, akkor amennyire csökkentjük, annyira csökken az időnek a szorítása. Hogyha növeljük az önzést, akkor növekszik az időnek a szorítása. Hogyha csökkentjük az önzést, akkor csökken az idő szorítása. És amikor nincs önzés, akkor ki tudunk lépni az időnek a szorításából. És ez csak a bhakti jóga által lehetséges. Mert amikor valaki belép ebbe a szférába, amikor ott van az önzetlenség, akkor tudja tapasztalni ezt a magasabb rendű boldogságot. Szeretnék elmesélni egy következő történetet. Az egyik kedvenc történetem a Mahabharatból, akkor volt két csoport diák. Az egyik csoport diákat úgy hívták, hogy Pándavák, és a másik csoportot pedig Kóraváknak hívták. És ez a két csoport kicsit versengett is egymással, és a tanítójuk, Dronácsárja, akkor kitalált nekik egy feladatot. És az volt a feladat, hogy megfőzetett egy hatalmas lakomát, és mondta a diákoknak, hogy mindenki megtisztelheti, megkóstolhatja ezt a lakomát, de van egy szabály. A szabály az az, hogy úgy kell megenni a lakomát, hogy nem hajlíthatják be a könyöküket. És javaslom, mindenki próbálja ki. Most van ebédidő, előadás után próbálja megenni úgy az ebédjét, hogy nem tudja behajlítani a karját. Nem olyan könnyű beletalálni a szánkba az étellel. És akkor próbáltak,
próbálták így felemelni, és akkor beejteni a szájukba. Még hogyha egy, mondjuk egy szőlőszemmel próbálkozunk, akkor még van valamennyi találati arány. De hogyha valaki már rizssel próbálkozik, a találati arány az rosszabb, és levessel egész rossz a találati arány. És akkor itt folyt minden az arcukon, és nem voltak egyáltalán elégedettek. És akkor az egyikük, a legokosabb diák, akkor kitalálta, hogy mi a megoldás. Fogta az ételt, és ott ült mellette valaki, és oda nyújtotta az ő szájához. És akkor elkezdte megetetni a mellette ülőt. És amikor látták ezt a többiek, akkor gyakorlatilag elkezdték megetetni egymást. Egyik a másik után megetették egymást, és gyakorlatilag mindenki megebédett, mindenki jól lakott, senkinek nem folyt az arcán az étel, és mindenki elégedetté vált. És Dronácsárja, a tanítójuk nagyon elégedett volt, hogy megértették a leckét. Mert hogyha valaki ezt tudja alkalmazni a mindennapi életében, hogy akire gondol először, az nem saját maga, hanem először legalább valaki más, vagy legjobb esetben a legfelsőbb személy, és csökken ez az önzés az életében, akkor csökken az időszorítása, és tud egy magasabb rendű boldogságot tapasztalni. És ezt a gyakorlatot azért tette be a tanításunkba, hogy megértse, mert amikor valaki magáról gondolkodik, akkor csak azt fogja tapasztalni, hogy lehet, hogy valami kicsi belemegy a szájába, amikor próbálták beejteni az ételt, de a nagy része mellé ment. Ugyanúgy, amikor valakiben erős az önzés, akkor igazából nem lesz elégedett. Nem lesz elégedett, próbálja, és ezt látjuk a körülöttünk lévő társadalomban is, hogy mindenki próbálja teljes erőből élvezni az életet. Akár a saját kárára, másoknak a kárára, mások eltaposása árán, de igazából nem lesz elégedett tőle azért, mert lehet, hogy nagyon népszerű az, hogy te vagy először, de maga a lélek nem tud így boldog lenni. Hogyha valaki, a védák adnak egy használati utasítást az élethez. Ugyanúgy, amikor valaki megvesz egy gépet, akkor kap hozzá egy használati utasítást, és hogyha úgy használja, ahogy oda le van írva, akkor minden rendben lesz. Ugyanúgy az élethez is van használati utasítás, úgy hívják, hogy Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, ugye a védáknak a szentírásai, és hogyha valaki követi a Bhagavad Gita-nak, Srimad Bhagavatamnak az utasításait, akkor tud boldog és kiegyensúlyozott lenni még itt az anyagi világban is. És ezek a szentírások a bhakti jogát hangsúlyozzák, és bhakti az a odadásnak a tudománya, ami gyakorlatilag arról szól, hogy próbáljuk saját magunkat kivenni a középpontból, és anyagi szinten legalább másokat, lelki szinten pedig a legfelsőbb személyt a középpontba helyezni. És amikor valakinek legfelsőbb személy van az életek középpontjában, akkor nem kell a saját boldogsága miatt aggódnia. Van egy nagyon szép analógia a Srimad Bhagavatamban. Mennyi időm van még? Még van egy 10 perc, majd adok pár percet kérdésekre is. Egy analógia, ami a tükörről szól. És azt mondja ez a példa, hogy ha valaki kifesti az arcát a tükör előtt, a tükörképet nem kell külön kifesteni. Ugyanúgy, amikor valaki a legfelsőbb személy örömére cselekszik, őt próbálja elégedetté tenni, akkor a saját boldogsága miatt nem kell aggódnia, mert természetesen boldog lesz. De hogyha valaki szeretné a tükörképet külön kifesteni, nem olyan jól működik. Ugyanúgy, amikor ugye itt vannak fák, itt van egy fa, hogyha akarunk jót tenni ezzel a fával és meglocsolni, nem mindegy, hogy hol locsoljuk. Hogyha a leveleket locsoljuk, nem az igazi. Hogyha a törzset locsoljuk, az se az igazi. De hogyha a gyökeret locsoljuk, akkor az a víz eljut mindenhová. Ugyanúgy, amikor valaki a legfelsőbb szemét próbálja elégedetté tenni, akkor az elégedettség, az a boldogság eljut mindenhová.
Ugyanúgy, amikor valaki étkezik, ugye volt egy szó az étkez, vagy egy történet az étkezésről, amikor a gyomorba juttatjuk az ételt, akkor az az energia szétárad az egész testbe. De hogyha a kéz próbálja megtartani saját magának az ételt, ezt én szereztem meg, ez az enyém. Nem adja oda a szájnak, nem tudja megrágni, nem jut el a gyomorig, akkor nem fog kapni belőle erőt. És gyakorlatilag ez a védák titka. Így lehet kilépni az időnek a szorításából, így lehet visszaforgatni az idő kerekét. Anyagi módon nem lehet, lelki módon lehet. Mert akkor valaki be tud lépni az örökkévalóságnak a birodalmába, az örök boldogsággal és tudással teli életbe. És gyakorlatilag ez a kis fesztivál, amit látnak itt körülöttünk a Városligetben, ez gyakorlatilag minden egyes pontján ezt tanítja. Milyen ételek, amik segítik ezt, milyen fajta lelki gyakorlatok. Ugye itt a mellettünk lévő sátorban is hallatszik a Hare Krishna Mantra Isten Szent Nevének az éneklése. Lehet lelkiletről szóló könyveket vásárolni, előadásokat hallani ezekből a szentírásokból. És hogyha követjük azokat az utasításokat, vagy azokat a gyakorlatokat, amik benne vannak ezekben a könyvekben, akkor amikor elkezdjük, akkor fogjuk tapasztalni, hogy csökken az időnek a szorítása, csökken és csökken, és egyre szabadabbnak és szabadabbnak érezzük magunkat, míg valaki eljut arra a pontra, hogy teljesen felszabadul az anyagi kötöttségektől, teljesen kiszabadul az anyagi feltételekhez kötöttség szorításából, mint lélek. És amikor mi a lélekként azonosítjuk magunkat, akkor teljesen szabadabb tudunk lenni. De amíg a lélek azt gondolja, hogy az anyagnak a terméke, hogy ő az az anyagi test, akkor az a példa él, amikor át van karolva a fa, és mondja, hogy engedj el fa. Az, a fa az teljesen passzív, nem a fa köt le minket, mi fogjuk a fát. És amíg mi ragaszkodunk ehhez a koncepcióhoz, hogy mi ez az anyagi test vagyunk, addig le vagyunk kötve, addig az időhoz vagyunk kötve, mert az idő az anyagi testre hat. Ugye, amikor valaki elmegy az asztrológushoz, az asztrológus azt kérdezi először, mit kérdez először, aki volt már asztrológusnál, mikor született? Mikor született ki? A lélek? A lélek az örökkévaló. Mikor született ez az anyagi test? És az anyagi testre hat az idő. A lélek, mivel születetlen, a lélekre nem hat az idő, és amikor mi megvalósítjuk ezt a lelki gyakorlatok által, hogy mi igazából lelkek vagyunk, akkor az idő nem hat ránk. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Van esetleg valakinek kérdése azzal kapcsolatban, ami itt elhangzott az utóbbi fél órában, mert fél óráig beszélek legalább. Valakinek? Minden érthető volt. Igen? Tehát, hogy hogyan tudunk a személyiségfejlesztést gyakorolni, hogyan tudunk a lelki irányba menni. A Bhagavad Gita beszél arról, hogy van három kötőerő. Jóság kötőereje, szenvedély kötőereje és tudatlanság kötőereje, ami hat ránk, gyakorlatilag ezek a kötelek. Kötőerő. Úgy mondják, hogy a jóság kötőereje olyan, mint egy kötél, a szenvedély kötőereje olyan, mint három kötél, és a tudatlanság kötél olyan, mint 9 kötél. És először praktikusan úgy tudunk haladni, mert ezek közül tudunk választani, hogy melyik kötőerő hason ránk. Mondok néhány tulajdonságát ezeknek a kötőerőknek. A jóság kötének a fő tulajdonsága az önfegyelem. Ugye fegyelmezni az elmét, az érzékeket, igazmondás, tisztaság, nagy lelkűség, rendszeresség, becsületesség, ez mind a jóság kötőnek a jellemzői tulajdonságai. A szenvedély kötőerőjének a fő jellemzője az a
kéjvágy, szexuális vágy, anyagi vágyak, büszkeség, vakmerőség, erővel való érvelés, amikor elismerésre való vágy, én különnek gondolom magam másoknál, ez mind a szenvedélykötőrének a jellemzői. Tudatlanság kötőjének a fő jellemzője, harag, félelem, aggodalom, lustaság, élősködés, tisztátlanság, ezek mind a tudatlanság kötőjének a jellemzői. És tudunk választani közülük. Ez a három kötőrő gyakorlatilag verseny egymással azért, hogy befolyásoljon bennünket. És itt a kérdés, hogy melyik kötőerő fog győzni? Kinek van ötlete? Cselekedet. Az a kötőerő fog győzni, amelyiket tápláljuk, amelyiket gyakoroljuk. Mert mi tudunk választani, hogyha gyakoroljuk azokat a szimptomákat, vagy azokat a jellemzőket, ami a jóság kötőrében van, akkor hívjuk a jóság kötőrét. Például vannak ételek a jóság minőségébe, a szenvedély minőségébe és a tudatlanság minőségébe. A jóság minőségében lévő ételek meghosszabbítják az életet, ugye az élethoz, egészségesek, frissek, ugye ide tartoznak a vegetáriánus ételek, zöldségfélék, gyümölcsfélék, gabonafélék, olyan tejtermékek, amik erőszakmentesen, ugye nem a mai tejiparnak a termékei, hanem erőszakmentes tejtermékek, ezek mind a jóság kötéhez tartoznak. Azok az ételek, amik túlságosan csípősek, túl keserűek, túl savanyúak, amik intenzívek, túl fűszeresek, ezek a szenvedély kötőrébe tartoznak. És azok az ételek, amik állottak, romlottak, vagy túlzottan tudatlanná teszik az elmét, ezek a tudatlanság kötőjébe tartoznak. Például a húsételek, ezek ide tartoznak. És amikor mi választunk, hogy milyen fajta ételt fogyasztunk el, akkor választunk a kötőerőkbe is. Hogyha tiszta ételeket eszünk, akkor választjuk a jóság kötőjét. Hogyha nagyon intenzív ételeket fogyasztunk, akkor választjuk a szenvedély kötőjét. És hogyha nagyon ugye állott, romlott, rothadó ételeket, ugye ami nagyon régóta áll már valahol, és sajnos a mai kereskedelem, élelmiszerkereskedelem gyakorlatilag erről szól, hogy az az étel, amit meg lehet vásárolni, akkor lehet, hogy már akár éveket is állt valahol. Csak tele van téve vegyszerrel, hogy úgy nézzen ki, mintha jó lenne, de ezek nem a jóság kötőjéhez tartoznak egyáltalán. És amikor étkezünk, akkor választunk a kötőerőkbe is. Hogy mikor kelünk fel, akkor is választunk a kötőerők közül. Hogyha napfelkelte előtt kelünk fel, akkor választjuk a jóság kötőjét. Ha napfelkelte környékén kelünk fel, akkor választjuk a szenvedélyt, és hogyha napfelkelte után kelünk fel, akkor választjuk a tudatlanság kötőjét, a felkelésünkkel. Vagy hogy hogyan tisztálkodunk. Ha rendszeresen naponta fürdünk, egyszer-kétszer legalább, a brámanák háromszor fürdenek, akkor válassuk a jóság kötőjét. Hogyha ennél kevesebbszer, akkor választjuk a szenvedély vagy a tudatlanság kötőjét. És gyakorlatilag minden, amivel kapcsolatba kerülünk, kapcsolatban a kötőerőkkel. És például a Bhagavad Gita több fejezeten keresztül foglalkozik a kötőerők témájával. 14. fejezet, ott kezdődik a három kötőerőnek a témája, és egészen a 18. fejezetig, 3-4 fejezeten keresztül mesél a kötőerőkről, hogy tudjunk választani, milyen fajta adományozás tartozik a jóság, szenvedés, tudatlanság kötőrébe, milyen fajta tett tartozik a jóság, szenvedés, tudatlanság kötőrébe, és akkor van választási lehetőségünk. És amikor ezt a kötőerőkről szóló tudást kombináljuk a lelki gyakorlatokkal, akkor nagyon dinamikusan ki tudunk szabadulni a kötöttségektől, mert először azt ajánlja a Bhagavad Gita, hogy gyakoroljuk azokat a dolgokat, amik a jóság kötőrében vannak. Együnk tiszta ételeket, keljünk korán,
legyen tiszta a ruhánk és a testünk, tisztelettel viselkedjünk másokkal, mert amikor tisztelettel beszélünk másokkal, akkor az a jóság kötőereje. Amikor tiszteletlenül, lenézően beszélünk másokkal, akkor az a szenvedély és a tudatlanság kötőereje. Amikor figyelembe sem veszünk másokat, ignorálunk másokat, mint hogyha ott se lenne, az pedig már teljesen a tudatlanság kötőereje. És minden pillanatban tudunk választani. És amikor tudjuk, hogy mi közül lehet választani, akkor tudunk igazából választani, és gyakorlatilag azért vagyunk itt, azért adjuk ezeket a szentírásokat, hogy mindenkinek lehessen választani, adjuk a lehetőséget választani. Aztán, hogy ki hogy fog választani, az a saját szabad akaratán függ, az mi dolgunk, vagy az én dolgom is az, hogy adni a lehetőséget. Aztán, hogy ki mit kezd vele, az mindenkinek a saját maga belátására van bízva, de adni kell a lehetőséget. Ez itt segítség volt? Van még egy kérdésre idő? Még egy kérdésre, hogyha valakinek van esetleg kérdése az időhöz, vagy a itt elhangzott bármilyen témához. Mi az, ami a legjobban megmaradt a tudatunkban, a tudatotokban? Mi az a egy pont, amit ki lehetne emelni, amit most innen hazavisznek? Mert kell, hogy valami vigyünk haza, hogy amit változást csinál az életünkben. Mi az, amire tudnak emlékezni, amit innen hazavisznek? Igen? Tessék? Igen, hogy tudunk választani. Tehát, hogy nincs semmi ránk kényszerítve, adva van nekünk a lehetőség, és mi választunk. Lehet, hogy amikor már elszoktunk ettől, és nagyon ragaszkodunk egy lehetőséghez, akkor úgy tűnik, ugye, mint egy rossz szokás, vagy valaki ugye ragaszkodik az alkoholhoz, vagy a cigarettához, vagy a drogokhoz. Ugye, amikor újra és újra szokássá vált ez, akkor már gyakorlatilag nagyon lekötötté válhat valaki. De ugyanúgy ki lehet jönni a kötöttségből, hogyha elkezdünk másik szokásokat felvenni és ismételni. Tehát, hogyha valaki ragaszkodik valamihez, és elkezdi azt a ragaszkodást csökkenteni, és változtatni egy jobbfajta ragaszkodásra, ugyanígy egy alacsonyabb szintű boldogságot csak úgy lehet feladni, hogyha kapunk helyett egy magasabb szintű boldogságot. Ugye, hogyha valaki nagyon ragaszkodik egy Trabanthoz, de kap helyett egy Mercedes-t, és van választása a Trabant és a Mercedes között, akkor, hogyha jó autót szeretne, akkor lehet, hogy inkább a Mercedes fogja választani. Tehát, hogy van választási lehetőségünk, csak meg kell találni, hol tudok én most választani, és mindenkinek van lehetősége választani. Oké, én hol tudok az életemen változtatni, hol tudok egy olyan döntést hozni, ami segít nekem, hogy fellépjek legalább valamennyi a jóság kötőjére, és az elkezdik kinyitni a kaput nekünk. Köszönöm szépen a változás. Mit tud valaki más hazavinni? Lényegtelen. Lelki szempontból lényegtelen, hogy az időt, amikor mondtad, hogy itt az anyagi világban ugye lineárisan van az idő, de finom fizikai szinten itt is van valamiféle mobilitás, tehát ott van egy szinti, ami segít abban, hogy időben lehet utazni. És hogy igazából akkor ez azt jelenti, hogy ha van egy szádó, aki valamiféle szintire is szerve, és tud az időbe utazni, de akkor azt mondod, hogy ráhatni viszont nem tud az időre úgy, ahogy mondjuk egy ilyen science fiction-be látni. Tehát, hogy vannak olyan bölcsek, akiknek vannak szidik, vagy misztikus képességeik, de magában az időben nem tud utazni, hanem tudja látni. Vannak ilyen bölcsek, akiket úgy hívják, hogy trikalagia, hogy tudják látni a múltat, a jelent és a jövőt. Nem tudnak beleszólni, de tudják látni. És amikor valaki látja, ugye, hogy minek mi a következménye. Hogyha valaki ül egy faágon, és fűrészeli maga alatt a fát, az ágat,
és elmegy arra egy személy, és mondja neki, hogy figyelj, ez ne folytasd, mert le fogsz esni. Dehogy is, én csak fűrészelem magam alatt a fát. És utána fűrészeli, akkor egy idő után letörik az ág, és leesik a földre. És utána megy a bölcsnek, és volt-e nagy bölcs, vagy honnan láttad ezt a jövőt, hogy én le fogok esni. És mondta, hogy nem volt olyan bonyolult, láttam, hogy mit csináltál, és akkor ennek ez a következménye. Ugyanígy az anyagi tetteinknek van következménye. Amikor valaki nem tudatos arról, hogy a tetteknek van következménye, amikor anyagi tetteket végrehajtunk, annak van következménye, és amikor tudatában van annak, hogy ennek mi a következménye rövid, közép és hosszú távon, akkor tud dönteni, hogy én ezt akarom ezt a következményt na magamnak. Ugye a szülők küldik a gyerekeket iskolába, amikor 6 évesek. A gyerekek általában nem annyira szeretnének menni, mert inkább szeretnének játszani. De a szülők tudják, hogy kell, hogy kapjanak képzést, mert hogyha nem kapnak képzést, akkor nem tudnak majd helytállni az életben, nem lehet csak játszani egész életükben, mert tudják, hogy van következménye a tetteknek. És ugyanúgy, amikor valakinek mennyire széles az a spektrum, amiben tudja látni a következményeket. És amikor valaki ugye tudja látni a múltat és a jelent és a jövőt, az azért, mert akkor kilépett ebből az önzőségnek a szorításából, és ahogy kilép valaki az önzőségnek a szorításából, akkor annyira kilép az idő szorításából is. Az időt nem lehet visszaforgatni anyagi szinten. De amikor valaki lelki életet gyakorolja, és belép a lelki világba, akkor az idő teljesen másképp működik. Például a védák leírják Krisnának a kefteléseit. És az idő igazodik Krisnának a kefteléseihez. Amikor benne vannak ebbe a keftelésbe, és kellene még több idő, akkor az idő elég rugalmas. Itt az anyagi világban nem annyira rugalmas. Ugye elég rugalmatlan mindenki, úgy tapasztalta, hogy akkor meg vannak számlálva a percek, az órák, a napok, és ketyeg, és az idő senki fiára nem vár, csak halad. De a lelki világban nem így megy az idő. Amennyi időre szükség van ehhez a kefteléshez, akkor van annyi idő. Tehát az idő sokkal rugalmasabban működik. Egy percbe bele tud férni egy óra, és egy órának a tevékenységét meg lehet csinálni egy perc alatt is, tehát hogy sokkal rugalmasabbak a határok, mert nincs önzés. De amikor van önzés, az önzés merevvé és egyre rugalmatlanabbá tesz mindent, a kapcsolatokat, mindent. És amikor a szeretet és az odaadás kezdi feloldani az önzést, akkor kezdenek feloldódni a korlátok, és egyre rugalmasabb minden. Amikor van szeretet és odaadás, akkor nem kell leírni a törvényeket. Minél erősebb az önzés, annál részletesebb törvényekre van szükség. Ugye amikor valaki szeret valakit, akkor nem kell meghatározni, hogy akkor mikor mit csináljon, mert a szeretet belülről súgja neki, hogy mit kell csináljon. De amikor nincs, akkor mindent le kell írni, mindent meg kell mondani. Például a lelki világban sokszor nem is úgy kérnek valamit, hogy kimondják szó szerint, hanem csak egy gesztussal, egy oldalpillantással, és mindenki megérti, hogy az pont mit jelent. Nem kell magyarázni. De amikor ez a szeretet és odaadás csökken, egyre több mindent meg kell magyarázni, egyre több mindent le kell írni, és amikor még le van írva, még akkor se egyértelmű, mindent szerződésbe kell foglalni, és mindent százszor alá kell írni, csak hogy biztos legyen. Amikor van odaadás és szeretet, akkor nem kell semmit leírni, nem kell semmit kőbe vésni. Akkor az minden jön belülről. De ahhoz, hogy ez tudjon történni, és hogy ez tudjon történni velünk is, akkor magunkkal kell kezdeni. Hogy mi gyakoroljuk ezt először saját magunkkal, és hogyha mi gyakoroljuk az önzetlenséget, mi gyakoroljuk az odaadást, akkor az odaadás, szeretet és az önzetlenség vissza fog jönni hozzánk. És akkor nem kell aggódni. Mert amikor valaki elkezdi gyakorolni a bhakti jogát, akkor ez az első félelme. Jó, de hogyha én elkezdek másokat szolgálni, mások értenni, vagy a legfelsőbb személyért tenni, akkor mi lesz velem?
ki fog nekem segíteni, ki fog rólam gondoskodni. És pont ez az, ami okozza a problémát. Hogy akkor legalább egy picit, egy kicsit legyünk hajlandóak adni másoknak, adni a legfelsőbb személynek, és akkor valaki, hogyha ez gyakorolja ezt az önzetlenséget, akkor fogja tapasztalni, hogy ez fog visszajönni hozzá sokkal nagyobb mértékben, mint amennyire ő azt befektette. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Itt lezárjuk az előadást, folytatjuk, még nekem is lesz előadásom itt később, egy másfél-két óra múlva, és lesz egy előadásom 3-4-től a nagy színpadon is. Annak az előadásnak az lesz a címe, hogy Krishna Facebook profilja, hogy Krishna hogyan nyilvánul meg az anyagi világban, hogyan mutatja meg magát, hogy a lelki energia hogy tud megmutatkozni az anyagi világban, és erről fogok beszélni, és Grant Arács Prabhu pedig el fogja mondani, hogy mi lesz itt a következő adás. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét, Hare Krishna!